Sziasztok! Ez most nem csak a csatorna első forrasztós videója, de a mi egyik első próbálkozásunk a stencillel és hőlégfúvóval való forrasztásban. A forrasztás menetét az elektromos mikroszkópommal vettem fel, hogy megoszthassam veletek. Amit most magad előtt látsz, az a legelső SMD alkatrészt tartalmazó nyák, amit mi terveztünk. Akit érdekel, egy buck boost konverter IC és perifériái találhatók rajta. A stencilt óvatosan elhelyezem és leszorítom. Az ompasztát egy kártyával a helyére passzírozom. Az alkatrészeket elhelyezem egy csípesszel. A kisebbektől haladok a nagyobbak felé. Pöttyel jelölik az egyes pin helyét. Fontos a helyes orientáció. A nyákot ráteszem az előmelegítőre, és a hőmérsékletet éppen az on olvadáspontja alá állítom. Látszódik, ahogy a flux egy kicsit már megfolyik. Előveszem a hőlégfúvót, és elkezdem megolvasztani az út. Figyeld meg, hogy a nem tökéletesen elhelyezett alkatrészek beugranak a helyükre. Az R1-nél hibát követtem el. Az egyik felét véletlenül hamarabb melegítettem fel, mint a másikat. Így egy kicsit elcsúszott, de szerencsére funkcionális maradt. Megpiszkálom egy kicsit, hogy lássam, megszilárdult-e az ón. Csak hogy biztosra menjek. A fluxtól még minden ragad. Egy kis alkohollal kell lemosni a maradékot. Már csak a csatlakozók vannak hátra, hogy végre tesztelni lehessen. A videót nézhetőség érdekében sokszor ott is felgyorsítottam, ahol te nem gondolnál rá, tehát ezt tartsd észben. Az első próbálkozást sikeresnek nyilvánítom. Egy kis bizonyosságot nyertünk, hogy a tervezőasztalról el is juthatnak majd a dolgok a valóságig. Köszi a nézést, és találkozunk majd a következő forrasztós videóban.